Sziasztok, Fokhagyma vagyok. Igen, most azért van fekete kép, mert gépről veszem ezt a videót, ugyanis sikerült megoldani az OBS-es problémát, de most egy laptopról fogok játszani, mivel játszunk, és most egy akciódúsabb játékkal fogunk játszani, a Tanki Online nevezetű játékkal, úgyhogy szerintem kezdjük is el. Szóval itt vagyok a karakteremben. A leírásban ott lesz a nevem, mivel lehet ugye itt barátnak is jelölni, hogyha ti szeretnétek videóban lenni, és velem játszani valamikor, akkor jelöljetek be, egyébként Fokhagyma a nevem. Igen, szóval most megyünk egy csatát, aztán a következő videóban folytatjuk, de most mondjuk szálljunk be ide. Aki nem tudná, mi ez a játék, tankokkal kell menni és lőni egymást. Kicsit olyan, mint a World of Tanks, de nem olyan. Mint olyan, de én nem tudom, én jobban szeretem. Egyébként mindjárt fogunk fegyver... Lőjed te... Ja, bocsánat, igen. Először is lehetnek laggok, mint például most. Lehetnek laggok a játékban, amit a videóban, és káromkodás is előfordulhat, de ezt szeretném mellőzni. Többször. Igen, itt pontot kell foglalni, ott alul láthatjátok a... Na, ezt most nem tudom, miért csináltam. Szóval, hogy alul láthatjátok, hogy van egy A, B, C, D, E pont, amiket el kell foglalni, és most megöltek, ezért átváltom egy másik fegyverre, mert ez nagyon rossz. Egyébként ez a shaft, ez nagyon erős, csak nehéz vele játszani nekem. No, és menjünk mondjuk a Thunderrel, ami egyébként nagyon jó, én szeretem. Itt ugye visszaszámol nekünk, hogy át kell váltani a tankra, a másik fegyverre. Jaj, és nem fogom így nyerni, azt tuti. És ezt most nem tudom, miért csinálta ezt. Na mindegy. És megakadok. Anyádat lőd! De miért jönnek mindig ide? Olyan, gyerekek, nagyon sok káromkodás lesz, én ezt előre mondom. Bum. Igen, lényeg az, hogy én most itt mindjárt megölök egy ember. Öltem volna. Megölöm valamelyiküket. Na, látjátok, most ki is. Meg is öltem. Jaj, nem akarok lásni. Nem áll. De... Jaj, nem jó. Ezt megöltük, csak belagoltak. De én el nem tudom képzelni, hogy ezek... Anyádat. Tessék. Igaz, hogy a magnum segítségével, de megöltük. Napföldről, te hogy találtál rá? Anyád. És átlő a társán, és akkor... Áj. Igen, ez az első izé nem lesz olyan menő. Jó. Akkor jó, mindegy. Lemegy ez a menet. Ja, igen. Elfelejtettem beindítani a mérést. Mérje. Mióta megy a videó.
Jó, vége van a meccsnek. Akkor most ebből kiszállunk. Igen. És menjünk inkább egy zászlósra. Na. Menjünk ide. Na itt a saft az hasznos. Úgyhogy itt most arra fogunk üzélni. Ugye ez az első fegyver, amit most én használtam, ami a videó elején volt. Bocsi, itt egy rövid vágás lesz. Na, itt vagyok. Na, itt vagyok. Csak meg kellett néznem, hogy mennyi ideje megy a videó. És én olyan 15 percre gondoltam, mert az egy ilyen átlagos. Oh, vigyázz. Jó. Itt igazából a zászlaját. Na most váltunk át saftra. Ugye ez a fegyver. Ez az a jó, hogy bármilyen messze vagy, úgy ki tudod nyírni az ellenséget, hogy elképesztő. Szóval nézd meg. Ide állok, és van egy ilyen célkereszt. Ott jön mondjuk az ellenség, és így tyúf, kilövöm. Azonnal. Szóval egy 1539-es sebzéssel úgy kinyírom. Hát, meg engem is kinyírnak. Gyorsan. Szóval ide nagyon sokszor a safttal szoktam jönni. Egyébként nagyon sokféle pálya van, de szerintem ide a saft a legjobb. Nem érjünk be egy gyerek. Annyira nem szeretem. Lehet, hogy kéne egy saftos protection-t venni. Ugye az egy ilyen... Most nem tudom, miért veszem fel. Jó, a mamutosba nem. Ő sok. Anyád. Kit lősz? No, mamut. Jó, a vulkános az kiszedett. Szóval várjátok, megnézem a protection-t, mert az is hasznos. Protection. Várjál, Railgun. És... Na ez most megéri. Igen, most ezt tettem be. Ugye megnézhetjük R-rel, hogy itt van alul, hogy mi ellen véd. Jó, az, hogy pont arra van. Jó, hát a baj, keveset sebeztünk, de nem baj. Hoppá. Igen, most az a... Hát nem. Erre jössz mi? Basszus. Nem már pont elengedtem volna ezt a soros, de... Mennyi? Jó, megöli. Nope. Miért nem ölöd meg?
Persze engem lő, a többiek fullos élettel ott vannak, és csak engem lő. Hát, többiek meg csak így, ja, elviszi az ászlót, ja, tényleg. Hoppá, na várjál, nekik segítünk. Ne, ja, és felborul, akkor nem. Az anyádat, ott van mindenki, ott van, igen, nem hal meg. És nem tudom, miért nem halt meg. Segítség! Ő meg fog ölni. Valaki. És komolyan beállt elém egy felrobbant tank, vagy begurult elém, és akkor most így nem. És akkor így nem. Jó, ő meghalt. Hányadik vagyok? Hát nem fogok így. Ez is átment a falon a lézer. Nézzétek meg, komolyan. Na és van, alul gyorsan neked rakok egy ilyet. Segítettem neki. És még a mamutost is kiszedtem 3000-es sebzéssel. Azért... No kill me. No kill me. No kill me. Jó, megölöd. Hülye! Na mi van? Ki nem tudom most hova lőttem, de... Hát... Ezt most nem tudom, miért csinálom. De igen, hogyha itt így vagyok, akkor ezt... Oda. Mi az, hogy csak 796? Ez tök kevés. Ne! Jaj. Mi? Hátulról? Ki ez a szar? Na? Ki ez a merész? Ja, hogy most így úgy ellökött, hogy én nem tudok kilátni rendesen. Köszönöm szépen, uram. Ez az enyém. De... Anyád. Jaj, de nem tudok beszélni, bocs ez, de komolyan. Meg fáradt is vagyok egy kicsit, de az a baj, hogy megtapnyos. Bocsánat. Még ez is. Mi ez? Extend. Ja, lejárt a izé? Ja nem, akkor nem köszi. Lejárt a prémiumom, ami nem a legjobb. Jó. Van 19. Mi a franc ez? Akna? Nope. És akkor megint egy holttest megállítja, hogy megöljem. Jó, akkor hagyjuk a francba. Viszont azt ott nem. Te meghalsz. Vagy te. És akkor mindegyik kimegy a látóbigyomámból, és nem tudom őket megölni.
Én visszaszerzem, Bobum, visszaszereztem az ászlót, ugye, ez nagy dicsőség. Jó, hát figyeljetek, most lesz vége a csatának, és a videónak is így vége lesz. Szervusz. Sajnos. Szóval szerintem jó volt ez a gameplay, és találkozunk a legközelebbi videóban. Sziasztok!